Sziasztok, én Bence vagyok, és a mai videóban szeretném nektek mutatni azt, hogy milyen eszközökkel szoktam valójában én mixelni, masterolni, tehát készíteni a zenéimet. 3 eszközt hoztam el nektek, 2 fülest és 1 hangszórót, és annyit szeretnék elmondani, hogy egyik se audiofil technika, tehát ez mind konzumer, egyszerű, hétköznapi eszközről beszélünk. Tudom, hogy nekem audiofillel kéne igazából zenéket készítenem, mert hogy sokkal szélesebb a spektruma, meg olyan a hangzás, hogy eldobom tőle az agyam, de jelenleg most nekem olyanom nincs, úgyhogy megmutatom azt, hogy most mivel szoktam ügyködni, amikor zenét készítek, vagy zenét hallgatok. Az első, én a legkisebbtől fogom kezdeni, az egy JBL WaveBuds füles, még csak az 1-es, nem a 2-es, ne tévesszem meg a mérete. A méretéből adódóan azt hinnétek, hogy ilyen nagyon gyenge kis basszus jön belőle. Elmondom nektek, hogy bármelyik vetélytársával képes felvenni a versenyt a basszusba, mert olyan spektrumot állítasz be magadnak a JBL WaveBuds vagy a JBL alkalmazáson, a Headphones talán vagy milyen neve, alkalmazáson keresztül, amit te akarsz, úgyhogy nagyon durván tud szólni ez a kis füles. Legjobb USB-C-vel tölthető, van rajta egy ilyen kis indikátor, ami 4 színben tud világítani, zöld, sárga, narancs és piros, azt hiszem. Ez jelenti azt, hogy mennyire van lemerülve a készülék, vagy mennyire sem. Aki szereti azokat a füleseket, amit be lehet dugni az agyáig, azoknak ezt nagyon ajánlom. Van egy ilyen cserélhető kis fülpárnája, ilyen gumiszerű, azt hiszem 3 vagy 4 méretben elérhető, és ez a dobozában meg is található. A következő az nem más, mint egy eléggé megviselt, de akkor még nagyon-nagyon jól szóló JBL Headphones Bass Boosted, azt hiszem Bass Boosted. Egyébként használom egy jó ideje, és a Bass Boosted abszolút nem jön át rajta az érzés, hogy Bass Boosted lenne, úgyhogy nem tudom, hogy most a 100 Hz-et emeli ki, vagy a 500-at, de szerintem az inkább az 500-at emeli ki, mert basszusok viszont nem jönnek belőle olyan jól. Ehhez még annyit ez a JBL-es WaveBudshoz, hogy ez viszont már pure bass, tehát ebből sokkal jobb basszus jön méretétől eltekintve, tehát sokkal jobb basszus jön belőle, mint ebből a Bass Boosted nagy fejhallgatóból. Ennek is ugye megszokhattuk a JBL technikát, aki használt ilyet, az biztos tudja, állítható fejméretre, van hozzá egy egyszerű 3,5-es jack csatlakozónk, és van rajta még egy mikrofon is, ami adódóan, hogyha valaki szeret utazni, és ezt használna, biztos, hogy tudjon csevegni a barátaival. Ennek egyébként a mikrofonnak a minősége nem valami szuper, tehát tényleg csak arra van, hogy te beszélgess valakivel, és nem arra, hogy te dúdolj benne, mert úgyse ilyennel fogod felvenni nyilván. Egy kicsit megviselt már, ahogy itt ez látszik, egy kicsit a fülpárnák már megviseltek, de egyébként nagyon-nagyon szerettem ezt a fejhallgatót, meg itt fönt eltörtek ezek a vackok, amit nem tudom, hogy miért nem voltak képesek összerakni normálisan. Így fejedre felteszed, és nagyon masszív kényelmet ad ez a szivacsos fülpárna, elképesztően jó pedig tényleg. Nos, az utolsó páciensünk pedig nem más, mint egy hatalmas hangszóró. Most lehajolok elpusztítani a derekamat. Ő így néz ki. Ők nem más, mint egy kreatív 2.1-es hangszóró. Ugye azért 2.1-es, mert itt van nekünk 2 lineárunk, és van 1 mély nyomónk. Most most akkor jöhetnének azok az emberek, akik mondják, hogy most úristen, akkor veszek már 2.2-eset, van 2 mély nyomom, ugye, mivel sztereó, ezért 2 fülünk van, le tudjuk hallgatni. De egyébként attól eltekintve, hogy tényleg csak egy ilyen mély nyomója van, elképesztően jó spektruma van. Itt van ráírva valami kód, SBS 380, remélem ez a széria száma ennek a hangszórónak. Igen, egy kicsit ütött kopott, vajon miért, mert már több mint 20 éves ez a hangfal, kicsit öregebb, mint én egy pár évvel, de a durva az, hogy én ezt azért szeretem, mert nincsen benne abszolút szétszínezve az EQ, nincs még benne semmi plusz dinamikai tartomány, amitől esetleg azt mondanád, hogy tényleg annyira konzumeres lenne az egész, hogy hú de jó benne zenét hallgatni, és aztán meg a mixedbe pedig a basszusok abszolút meg se szólalnak, hogyha leviszed tényleg egy audiofil technikára, de ez itt viszont tényleg eléggé pontosan vissza tudja adni azt, amit kell. Meglepő módon. Csatlakozásilag ez úgy működik, hogy van rajtuk itt hátul egy jackbemenet, hát nem is jackbemenet, hanem ez inkább ilyen, meg nem mondom most hirtelen milyen neve, pedig ismertem ezt a bemenetet. Tehát ez a bemenet megy ide, ez egyébként a
baloldali hangszóróhoz tartozik, ennek csak egyetlen egy kábelje van, azt kell ide fentre szúrni, csak ha látnám és el is találnám, hopp, sikerült. Jó, rendben, tehát megvan az első, és van még egy másik ugye fele is ennek az egésznek, aminek viszont már 2 csatlakozója van. Itt van egy jack kábel, egy 3,5-es, ezt is hozzá tudjátok tudni a számítógépetekhez, látjátok még a szép zöld, mint amikor régen jelezték, hogy akkor ide dugd a fejhallgatót, és nem pedig a mikrofont. Na, és van itt egy nagyon érdekes kábel, amit szerintem ilyet még senki nem látott, vagy hát, hogyha látott is, és tudja milyen neve, akkor légy szíves, írja meg kommentbe. Tudom, hogy mire funkcionál, csak a nevét nem tudom. Ez így néz ki. Remélem az autofókusz működik, és nem csesztel a telefonom. Szóval ezt meg ugye úgy kell bele csatlakoztatni, hogy van rajta egy ilyen kis kiálló pöcög, és annak megfelelően, tehát hogyha ez bal oldalon van, akkor ezt bal oldalra kell tenni. Ezt egyébként nagyon fontos, hogy jól tegyük bele, mert át tudjuk görbíteni a pineket, és most megint én sem tudom belerakni. Na, hát csak sikerült. Igen, és mit sem ér az egész, ha nincs hozzá meghajtás, egy kis tápellátás, egy baznagy trafó. Nem tudom, hogy ezt srácok hogyan rakta össze a kreatív, és konkrétan annyit se látok rajta, meg kellett egy kicsit már szikszalagozni, mert eltörött ez a része. Viszont még szolgáltat áramot, és nem hiszem, hogy ugyanilyet tudnák szerezni, már csak abból kifolyólag is, hogy a kreatív sajnos nem tüntette fel azt, hogy ennek a barátcsatlakozónak most melyik része a negatív, és melyik a pozitív oldala, most a belső negatív, vagy a külső negatív. És emiatt nem fogok tudni pontosan ugyanilyet venni, az biztos, de megpróbálom majd multiméterrel lemérni, és akkor majd tudni fogom, hogy melyik. Szóval igen, ez is egy eléggé súlyos dolog, ugyanúgy hozzá lehet így csatlakoztatni ennek a hátulján, bedugjuk, és akkor itt mehet be a tápellátásba ez az egész. Ez összegzésben egy nagyon jó hangfal, ahhoz képest, hogy konzumer és hogy már több mint 20 éves, viszont aki tényleg komolyan szeretné venni ezt a producerkedést, vagy ezt a mixelés, masterolást, az nyilván már nem ilyet fog venni, ilyet már nem is tudsz venni egyébként. Ez egy múzeumi darab, és van egy kis érzelmi értéke is nyilván a számomra. Összegzésben egy tényleg működő, lehallgató eszköz. Nekem ennyi elég.